Jó napot, doktor úr! Én egy 35 éves, 2 gyerekes anyuka vagyok. Körülbelül 15 éves szenvedek sűrű vizelési ingerrel, alhasi fájdalommal. Rengeteg orvos látott már, hol találtak baktériumot, hol nem. Gyakoribban nem. Jártam természetgyógyásznál, pszichológusnál, pszichiáternél, sőt kineziológusnál. Sokszor gondolok arra, hogy így minek élek. A gyerekekkel az apukájuk szokott kirándulni menni, mert én nem merek buszra szállni. Már félek megkérdezni is, hogy maga szerint van megoldás. Köszönettel, Mónika. Pár héttel ezelőtt kaptam levelet Mónikától. Kirívott abból a sorból, amit a betegek szoktak írni. Annyira megindító volt, és annyira szívhez szóló, annyira őszinte, amit írt, hogy egy fiatal nő mennyire szenved, hogy elhatároztam, vagy úgy éreztem, hogy segítenem kell. Körülbelül lassan 20 éve vannak ilyen panaszaim, hogy legjobban a sürgető, hirtelen jövő vizelési inger. Van, hogy bírok egy órát is, olyan is van. De vannak olyan napok, hogy máson se 10 percenként megyek. 10 percen? Olyan is van. Most hiába szedtem antibiotikumot, egy csomót, nem is tudnám föl. Igen. Most utoljára inkább csak pszichológushoz jár, mert kezdem elhinni, hogyha nincs benne semmi, akkor csak bolond vagyok, vagy mit mondjak erre? Miért ezt mondta valaki magának, vagy orvos, vagy sugallták, hogy... Hát ha a fejemben van, akkor csak valami ilyen hiba. Nem tudom elkísérni a kisfiamat kirándulni, most is mennek holnap, de az apukája megy velem moziba, mert nem merek felszállni egy buszra. És ez borzasztó. Igazából már nem bízok az orvosokba, semmibe. Olyan régóta van, hogy azt hittem, hogy ebből nincs kiút. Magyarországon körülbelül 20-30 ezer ilyen beteg szenved ebben a betegségben, mert szó szerint szenved. Kipisilés után megkönnyebbül. A fájdalom igen, de az inger nem mindig. Van olyan, hogy felállok a WC-ről, és mintha nem is pisiltem volna, 5-ször is visszaülök. Egy hólyag tükrözést meg kéne csinálni. És azért se kellene, hogy kipisilje magát, hogy legyen a hólyagban vizelet, hogy körbe tudjunk nézni. Utána rögtön kipisilheti magát, jó? Hát ha bírom. Előre haladottabb esetekben a kezelést műtéttel kezdjük. Természetes, hogy ilyen állapotban a beteg alkalmatlan arra, hogy kipihenje magát, állandó fáradtsággal küszködik, emellett állandóan WC-re is kell futkosnia, ami egy idő után lehetetlenné teszi a munkát is. Odahaza is problémát jelenthet, mert a húgycsőfájdalom egyúttal azzal jár, hogy házas életet se tud élni. Nem egyszer emiatt a házassága is tönkre megy, elválik, vagy elhagyják. Elkezdtem Mónika kezelését, illetve hát először a vizsgálatát, ahol igazoltuk, hogy intersticiális cisztitisza van. Féltem a fizikai, persze a tükrözéstől. Volt egyszer részem benne, és az borzasztó volt. Féltem, hogy fogadnak, attól is féltem. Szerencsére műtétre nem volt szükség, hanem rögtön tudtuk gyógyszeres kezeléssel kezdeni. A hagyományos módja az, hogy egy katéterrel a húgycsőn keresztül bejutunk a hólyagba, bedugjuk a hólyagba, majd az előre elkészített gyógyszeroldatot egy fecskendővel a katéteren keresztül benyomjuk a hólyagba. A másik lehetőség az, hogy egy speciális, erre a célra kifejlesztett kis illesztéket ráhelyezünk a fecskendőre, és hogy betöltött gyógyszeroldatot ezen keresztül juttatjuk a húgycsőbe. Maga a gyógyszeroldat megy csak végig a húgycsövön, és úgy kerül be a hólyagba. Semmi fájdalommal nem jár, teljesen fájdalmatlan, míg a katéteres módszernél a katéter, akármennyire óvatosan is csináljuk, ki kell, hogy egyenesítse a hólyag a húgycsövet,
és ezért valamelyik oldalon megkarcolja. Tehát mikroszkópikus nyálkahártya sérülést okoz a húgycsövön. Természetesen sokkal fájdalmasabb is ezért ez a beavatkozás. Könnyebb, sokkal könnyebben vagyok, nagyon kedves a doktor úr, és örülök, hogy talált problémát. Mert ez legalább tudom, hogy van valami bajom, és hogy lehet gyógyítani. Ez nagy megkönnyebbülés. Szerintem nyugodtan hagyja abba a pszichológiai kezelését. Nem is megyek már, nem. Fölösleges. Maga meg fog szépen nyugodni. Mint ahogy már most úgy látom, hogy inkább... Jobb színem van? inkább mosolyra hajlik a szája, nem pedig sírásra, nem? Felmerek ülni egy buszra, és el tudok menni a fiammal kirándulni, akkor kezit csókolom. Az is lesz még. Túl van egy mérföldkövön. Igen. Az első kezelés az ember életében, az első hólyagkezelés, az egy nagy dolog, biztos egy kicsit szorongott is, igaz? Nem is kicsit. Na, most, hogy túl van rajta, őszintén rossz volt? Nem, egyáltalán semmit nem éreztem. Tehát fájdalom Nem volt egyáltalán. Jó. Az első kezelés óta egy kicsi javulást éreztem, ahogy megvolt csütörtökön ez a hólyagfeltöltés, utána egy 2-3 napig nagyon jó volt. Megkezdtük a hólyagkezelést, és már az első hólyagkezelést nagyon pozitívan élte meg, fájdalmai rögtön csökkentek, és egész gyorsan elkezdett javulni. A doktor úr mondta, hogy 3 órát kell bent tartani, kinevettem. Egy doktor urat, hogy ez vicc, mert én körülbelül 1 órát bírom, de az is kétes, és másnap reggelig nem mentem el WC-re akkor. Eszembe se jutott, nem éreztem semmit, este gondoltam, hogy na, elmegyek, de nem éreztem a késztetést, úgyhogy nem mentem. 5 kezelésen van túl, ez gyakorlatilag 6 hetet jelent, és ez alatt a 6 hét alatt ő már panaszmentes. Heti rendszerességgel járt Mónika hozzám kezelésre, és állapotát interneten keresztül egy erre rendszeresített honlapon folyamatosan mindig rögzítettük, kezelés megkezdésétől, hogy változik az állapota, és ez a változás szerencsére egyértelmű javulást mutatott. Ezen a görbén például jól lehet demonstrálni azt, hogy a kezelés előtt stabilan rossz állapot, a kezelés megkezdését követően fokozatosan egyre javul, és ez a jó állapot, ez azóta is tartósan fennáll. Sokkal bátrabban jövök, egyáltalán nem fáj a kezelés, és a doktor úr nagyon ügyes, rövid időn belül végzek, és bátrabb is vagyok. Katéter nélküli módszer, egy nagyon jól bevált módszer, betegek nagyon szeretik, teljesen fájdalmatlan, ezért reméljük, hogy a jövőben el tudjuk terjeszteni, akár nem csak Magyarországon, hanem világszerte is. Ebből igazából a betegek profitálnának. Remélem, hogy a többi kezelés is pozitív irányba fog haladni, és a végén meggyógyulok.